know. You wouldn't believe it. Folk always say I'm too trustful. I mean, I don't know you from Adam, and here you are sitting at my fire. Anyway, I more or less handed my life over to them. I met a very persuasive feller in Saint Denis. Andres, his name was. And he caught me at a bad time. Hell of a thing, right? It's that I'd been given over to some poor living, real poor living, kind of behavior the devil himself would be ashamed of. Ooh, de sokat beszél. He promised me safety, salvation, paradise. All very appealing to a fellow like me. Got to the point where I'd given them every cent I had, and I was ready to fall them off a cliff. Yeah. I just got out in time. Okay. Maybe it was the turtles, or maybe it was just... Húzzunk. Szóval, gondolom ott is ilyen aranyra menő küldetések vannak, hogy így szerezni kell zsét. Nem tudom, mennyire változatos az online része. De majd miután szerintem ezt végigtoltam, utána valószínűleg ki fogom próbálni azt is. Úgyhogy... úgyhogy akkor majd... akkor majd tolhatunk egyet együtt, szívesen csinálnám. Te is PC-n játszottad egyébként? Hopp! Eltévesztettem az irányt. Lent kell menni. Van egy csávó valamit dobál, pecázik? Vagy mit csinál az ott? Csak köveket dobál? Na várjál! Ez eddig nem ilyen volt. Fölül most két fegyver van. Egyszerre foghatom a kettőt a kezembe? Jó. Ó, az egy gyerek. Jó, okés. Hát 28, RTX 280-an van. Max grafikára toltam föl. Azt hiszem, hogy egy valamit vettem le. Nem, már nem emlékszem pontosan mi volt az, de egy valamit vettem le, hogy rendesen fusson 60 FPS-be. Azért így is, hogyha melegszik a gép, még így is van úgy, hogy vagy csak 45 FPS. Hát YouTube-ra 4K-ba töltöm föl. Úgyhogy... hogyha esetleg ott meg akarod nézni, akkor pontosabban, hogy van, ott egy kicsit jobban visszaadja. Már a YouTube is nagyon sűrít, de ott jobban visszaadja az élményt, hogy milyen. Nagyon szép a játék, és egyébként nagyon sokat játszanak a fényekkel, meg az árnyékokkal benne, főleg, hogyha mondjuk éjszaka bemegyek Saint Denisbe, az zseniálisan jól néz ki. Wow. Múltkor itt volt egy kocsi, megtámadták, és volt rajta egy olyan lakat, amit nem tudtam feltörni, de most már van egy ilyen lakattörőm. Nagyon szép a játék. Tényleg nagyon kitettek a cégnél, hogy ezt nagyon, nagyon menőn megcsinálják. Figyelj csak, bekapcsolom ezt. Arthur! Oh, my glad I found you. Arthur! Na, itt vagyok. Bill. What? Who has it? Bountymen. I found their cam nearby. They got Bill tied up. I'm gonna go take care of it. Come on. Oh, sloppy Bill. Yeah, well. Na merre? Akkor mondjad, merre kell menni? Arra? Hello. Na, menjünk akkor, csináljuk meg ezt a küldetést. Elkapták Billt. Egy bounty hunter.
track them pretty easily. Only a matter of time before they decide to pick up camp, head for town to collect the bounty. Guess we're in sight. Ez igaz, szebb mint a Witcher 3, bár a Witcher 3-nak is nagyon jó a grafikája. Van hozzá egy mod, amivel még jobban fel tudod javítani. Készítettek hozzá egy ilyen HD textúra modot. Stake out your position. Na várjál, mert lecserélem, hát nem ezzel a fegyverre fogok. Ez a jó fegyver. Hol vannak? Nem is látom. Hányan vannak? I'll get the ropes. Na. Hellóka. Na, a zsét adjátok. Oké. Get me out of here. Utoljuk ki őket gyorsan. $1. Well, I'm gonna head back to camp. Find a bottle and nurse his bruises. Yeah. Ez is ér valamit, igazából. Legalább töltényt találok, jó? Meg ott volt még egy láda. Hol a láda? Itt a láda. Nézzük már meg a ládában, mi van. Szerintem chewing tobacco is van. Jaja, kettő. Van még valami? Van valami kaja. Ezt nézzük még meg itt, ez micsoda. Lecseréljük a kalapot, ez így jó. Különben is már köröznek. Na, egész jó kis ellátmány. Chewing tobacco már nem kell több. Take. Jaj, nem ezt akartam. Ott volt azt hiszem kávé. Pick up. Ezt dobjuk el. Egy dobozt is láttam ott. Szerintem lehet, hogy ezt a dobozt még mielőtt jó, köszönöm, most már tényleg lecserétem az összes kalapot, ami van, mindegyiket fölpróbáltuk. Nézzük meg azt a dobozt. Mondom én, hogy ez valami. Azaz, loot. Hát, még szerencsé, hogy nem hagytuk ezt itt, azért ott a gold ring, $11, very nice. Itt van még pár konzerv, az gyorsan bezsebeljük. Jó. Sárga répa, vagy mi ez? Nem kell ott valami aprikot. Jó, ott meg van valami hal, vagy uborka, mi ez? Kukorica? Korn, aha, kukorica. Jó. Azt nézzük még meg, hogy van esetleg ilyen gyűjthető collectible cigarettakártya, vagy valami hasonló. Hogyha jól látom, itt még van töltény. Ja nem, ezek kekszek. Akkor szerintem ennyi.
Jó. Akkor ezt kimaxoltuk, ezt a helyet itt. Látok, visszatöltöm a Red Eye-t. Nem, nem ezzel. Hát... nem akarom, ez túl drága volt ez a steak. Ami olyan kéne, ami inkább a staminát tölti. Ne hízzunk el tőle. Ah, ez lesz a jó. Lesz egyébként a héten majd, illetve a jövő héten beizzítom a Discord szervert. Van Discord szerverem, csak eddig nem nagyon használtam, de most már azért is lenne jó, mert hogyha esetleg valami változik az ütemezésben, azon gondolkodtam, akkor azt tudom ott jelezni a szerveren. Úgyhogy lesz a héten Discord szerver, illetve nem, a héten már nem, hanem a jövő héten beizzítom, és akkor itt a Twitch-en meg is tudod nézni, majd tudsz csatlakozni hozzá. És akkor legalább akkor tudunk majd úgy közösen játszani. Na, menjünk akkor Hozé küldetésére, ezt én mellékesen csináltuk meg ezt a küldetést, mert fönt kell menni. Eléggé véres vagyok, nem tudom az mennyit számít a játékban, már el tudom képzelni, hogy minden számít. Ebben a részben nem is vadásztam online. Illetve nem is vadásztam ebbe a részbe. Ja! Na, itt van akkor az első kérdés. Múltkor részbe szelídítettem lovat. Eladtam, $1 kaptam érte. De amikor legelőször adtam a küldetésekbe el lovat, akkor $60 került. Mitől függ az, hogy mennyit adnak a lóért? Honnan tudom, hogy az a ló sokat fog érni? Például a lókereskedőnél, ugye az istálós csávónál. Szóval azt hittem, hogy egy vadló azért egész sokat ér, vagy tréningezni kell, és akkor utána tudom eladni? Úgy meglepődtem, $1 kaptam érte. Mi van? Ezek rossz fiúk voltak itt. Meg is jöttünk. Ezt nem tudom egyébként, hogy állunk töltényben, azt már meg kéne nézni. Előttök, elütöttünk valamit. Skin. Értem. Na, mert egy vadlovat szelídítettem meg, és hát azért az mondjuk egy kicsit macerás, hát hogy óvatosan kell szelídíteni, és akkor gondoltam, az hána, ez biztos sokat fog érni. $1 kap. A bontik hoznak a legtöbbet egyébként, azt vettem észre. Azt érdemes leginkább. Na, Hozé! This is Seamus. He's our new partner. I ain't no such thing. Prospective new partner, if he likes us. Liking ain't the problem. Trusting is, as I said. Keep your voices down. I don't want my boss here. Business. This is a sideline. Of course. Look at us. Honest as the day is long. Exactly. I tell you what. Let us prove ourselves. Prove ourselves? To this clown, what you talking about? Good day, Hosea. Good luck with your business dealings. Listen, he's rough and ready and quick with his tongue, but I swear you can trust him and trust me. I'm an old man.
You're not old, Seamus. I'm old enough. And you know why I ain't dead? You don't trust idiots. Exactly. We're not idiots. Let us prove it to you. Nem vagyunk idióták. Okay. I'll tell you what. Koszos az Arthur feje. Bob Crawford and his boys just bought a majd megfürdök a riverbe. It's in their barn. Now you go get that. Na, nem nagyon bízik bennünk a csávó. De valami mutyi van itt a háttérben. Well, he's not just an acquaintance, but a cousin by marriage. I also want to see if you boys got what it takes. Now, you survived that. Where is he? Well, he's in a farmhouse just northwest of here called Carmody Dell. It's just up the train tracks as you're heading up towards Fort Wallace. There's also some money in that house, but that's your business. Aha, jó, oké, és pénz is van a házban. We ain't intimate no more, they'll know it was me. But you're fine with us robbing your cousin. By marriage. And yes, I'd love it. You heard the man, let's go rob his cousin. By marriage. Hello, hello, hacsika. Na, hát egyébként kíváncsi vagyok. Hogy azt hogyan csinálják meg. Lesz-e egyáltalán GTA 6? Már olyat is hallottam, hogy csak a remasterelik az ötöt. Te tudsz valami olyat, amit én nem? Azt hallottad, hogy lesz? You know how this works. Come on, Hosea. That feller's a joke. And that's why he's perfect. He won't cause us any problems. A safe spot to fence wagons and coaches? That's easy money for us. Look where you're going. I guess you're right. So settle down. Come on, it's not like he's asking us to rob a bank. If the two of us can't steal a stagecoach from Seamus's old crooked cousin by marriage, we should hang up our hats now. So ez a kuzinja. Zseniálisan jól néz ki ez a játék. Ez, ahogy a fény így beszűrődik. Wow. Komolyan mondom. Már attól jó, hogy... Tehát, hogy látom, hogy hogyan néz ki a táj. Na igen, a Syndicate van a piacon. Pont ezen gondolkodtam, hogy a következő Assassin's Creed tök jó lenne, hogyha mondjuk az osztrák-magyar monarchia idejében játszom. Ezt tökre el tudnám képzelni, azt a 1910-es, 20-as évek. Na itt van, meg itt vagyunk valahol. Na, hát ezzelre gondoltam. Állítólag 2023 elején fix. Na, hát ezt nem is tudtam. Tényleg? Akkor már fix, hogy 2023-ban lesz. Na most, várj. Hozé, itt vagyok. Gyere. Let's see what we're dealing with. Come on. Follow Hozé. Nem kéne lopakodnunk egyébként. There's the house. I see the barn in the back. Stagecoach has to be in there. Aha. Majd átnézzük a kéményt. Mindig a kéményben van a cucc. Okay, let's take a quick look at the place. Jó, akkor én is megnézem. Na nézzük. Na, ott ül valaki kint. Anyone around? Yes. Hol? Okay. Van egy tűz. We can do it now. De nagyon nincs senki se. Distract them by putting on a little show while you sneak into the house, find what you can, then get the stagecoach. Or wait until nightfall. Sneak in, then I'll get the coach. You can try the house. What do you think? Csináljuk meg most. Let's do it now.
Azt mondja, hogy az volt a lehetőség, hogy vagy éjszaka csináljuk, vagy most csináljuk. Don't follow me. Jó, akkor én besurranok a házba, azt mondta a Hozé, surranjak be a házba. Valamit, valami műsort fog csinálni, és akkor addig én besurranhatok a házba. Csak hol surranjak be? Ja, ott látom az ajtót. Is your father home, son? Sure is. Get him down here. Please, get him down here. Get lost, mister. I was lost for many years. I was lost many years. Now I'm not. And you know what? Oh, here he is. Are you the father of the house? Sure. Pleasure to meet you. I was just chatting with Junior here a bit. You selling something, partner? I'm not selling, sir. I'm giving it away. Óvatosan! Mi az? Kés? Szépen. Ezt nem tudjuk elvenni. Okay. Haladunk. Itt is lesz valami, mondom én. Micsodát? Mit ad előtte a Rockstar? Nem, nem ismerem azt a játékot. De majd megnézem. Valami izgi játék egyébként? Na. 56 dollár. Meg vagyunk. Menjünk le. Search. Ez az. Figyelj csak. Lesz itt valami. 150 dollár! Oh-oh-oh-oh-oh. Hogy micsoda? 150 dollár! Merre, mert ott van még valami a... Másik... Másik házba valamit. Ez azért elég durva. Ja, online nem sokat. Hát jó, de itt a játékban azért eléggé neccesen tudod megtalálni a cuccokat. Hopp. Megvárom, hogy bemenjenek, hogy ide be tudjak menni. Itt jelzi még. Mind a ketten bent vannak a házba.
Hogy mi csoda? Hú, de jól néz ki ez a kocsi. Ezt el lehet lopni? You done, Arthur? Yep. Okay, let's grab this stagecoach and get out of here. Hop. Okay. Get on, dear boy. Yep. Ez jó, vicces. Azért gondolom nem szabad olyan nagyon durván gyorsan menni a kocsival, meg kiesik a kereke. Biztos vagyok, hogy jönni fognak utána. Mennyit loptunk? Soha nem volt még 100, izé. 100 plusz. Egy ilyennél se. Jó, persze, találtam már aranyrögöt, ami azért elég értékes, de... Az komoly. Ah, nem baj. A pénz a miénk, azt mondta. Neki csak a kocsi kell. Wasn't the first time Mr. Matthews had stared death in the eye, and as usual he did not flinch. Szépen átfesti a kocsit, azt olyan, mintha új lenne. Not sure. De jön utánunk a lovacska, de jó. Feels like we're starting to get back on our feet, slowly but surely. Just need to keep at it. Okay, here we are. Just pull the coach into the barn there. Hello, Seamus. We met your cousins. How was it? Fine. Nice people. Park that thing in here. Quickly. No, quickly. Nice work, Hosea. It was mostly Arthur. Like I said, coarse but competent. Here. Thank you. Még ezért is kaptunk pénzt, mi? I'll see what I can offer you for them. But discreet, you know. Of course. Goodbye, gentlemen. I'm heading back to camp, I think. You coming? Okay, menjünk vissza akkor a campbe. Izgi! Izgi! Nagyon-nagyon-nagyon jó. Örülök neki. Ennek a kis plusz pénznek most nagyon örülök. Hát, hogy el kéne látogatnunk a boltba, kicsit tölteni a készletünket. Már mondjuk lootolgattam is, de... Azért egy csomószor. Meg azért rakjunk bele a közösbe is, mindig az van. Kicsit rakjunk a közösbe, akkor... Növekszik a jó fiúságunk. Oké. Szegény Jussi. Már megint lent van a redáj. Ezt nem lehet soha visszatölteni, vagy mi van? Na, berakok a közös kasszába most. Jó, azt mondja, csomó olyan cuccunk van, amit el tudnánk adni, azt mondja. Azt mondja, give money, igen, és akkor azt mondja, hogy donate, azt mondja, increase. Szerintem egy olyan 20 dollárt belerakunk. Na, és akkor egy picit valamennyire lehúztuk a becsületességünket is. Jól van. Nagyon jó. Szerintem aludjunk egyet, reggelig. Shave nem kell, azt mondja, sleep. És akkor azt mondja morningig, reggel alszunk. Na, én meg csinálok egy kávét, srácok, mindjárt jövünk vissza, aztán megnézzük, hogy mi lesz a következő küldetés. Na. Na. Itt is vagyok, srácok.
folytathatjuk tovább kalandozásunkat. Nézzük meg, hogy hogyan folytatódik a történetünk tovább. Hol vannak küldetések? Úgy látom, hogy egyetlen egy küldetés van. Ez itt. Ugye, ő az a csaj, aki írt nekünk levelet. Úgyhogy szerintem látogassuk meg. És akkor nézzük meg, hogy ő mit szeretne. Mit szeretne tőlünk? Vagy illetve nem tőlünk, Arthurtól. Morning, Jose. Azaz. Úgyis Valentine mellett van, szóval akkor be is tudunk ugrani a shopba. Na, végre sikerült haladnunk egy kicsit a küldetésekkel, azért ez nagyon... Ez azért egész jó. Múltkor belefutottam egy bandába, ilyen füstfelhők, ahol voltak ilyen füstfelhők. Ott futottam bele, és... Ajaj, merről jön? Ja nem, pont megy. Nem jön, hanem megy. A vonatot még nem raboltunk, ugye nyilván a legelején igen, de... A sztoriba, de... Nem volt olyan, hogy tipikus vonatrablás. Na, Valentine-on keresztül megyünk. Itt ebbe a városba is mindig történik valami, komolyan mondom. Hát, hogy már érdemes lenne a sheriffhez bemennünk, hogy hát ha van valami vérdíj. Illetve valakinek a fejében van valami vérdíj. Co-co-co-co-co-co. Na, nem sokára itt is vagyunk. Ja, meg is érkeztünk egyébként. Ó, milyen szép virágok vannak. Az egy kecske? Ja nem, bárány. Na, egész jó kis farm van. Víz. Durva lenne, hogyha ezzel is tudnék interaktálni, azért az a komoly. Nem hoztam neki semmit. Mondjuk egy karika gyűrűt adhatunk neki, ha? Elnézést. Ó, az örök szerelem. Yes. Husky. I'm sorry, I didn't mean to disturb you, ma'am. Is Mrs. Linton in? I'll go see. Yeah, jó, okés. A collar for you. Oh. Hello, Arthur. Hello. Mary. What's going on? I heard you and your friends was around. I... Okay. Where's what's his name? Died. Oh. Well, I'm sorry to hear that. Meghalt a férje. Yeah, me too. Szóval most már szabad az út. Happened a while ago. Pneumonia. Bad business. A tüdőgyulladásba. So, you've been made a widow and... Come here looking for me, is that it? No, ain't like that, Arthur. So nem azért jött, hogy minket visszaszerezzen. Listen, Arthur, I'm... Jaj, de cuki. My family. I need your help. Ajjaj. Family that always looked down on me. You want me to help? Mi történt? It's my little brother, Jamie. I always liked Jamie. At least compared to the rest of them.
Mi történt a bátyával? He's broken daddy's heart. Daddy has a heart. Don't make me beg you, Arthur. My money, my life. Összetörte az apja szívét. Az apjának van szíve. I'm sorry. We need your help real bad. Little Jamie's joined the Chelonians. That strange nem a bátyja, hanem az öccse. Good for him. They're quite mad, Arthur. They'll kill him. You're the only person he'd listen to. So, azért nem minden nő ilyen, ne általánosítsunk. But it's okay to ask me to help in saving your family. I'm sorry. I understand if you don't want to help me, but I think of you often. De ez egy tipikus ilyen történet. I'm begging you, Arthur. I say let Jamie. De a filmekben általában szokott ilyesmi lenni. Daddy dreamed up for him. Jamie's so innocent, Arthur. Please, Arthur. Hát persze, hogy segítünk, becsületpontokra tartunk. Na, help. Where is it? Somewhere out near Carmody Dell, I think. The rancher there said he'd seen him around the Cumberland Forest. I just want him back, Arthur. If you find him, bring him to me at the station. I'll see what I can do. I'll owe you. Azt mondja, hogy tartozik neki. Már most tartozik. Azt mondta izé. Jól van. Meg kéne fürödnünk, azért eléggé mocskosak vagyunk. Nem azért, de... Egy folyót úgyba kéne ejtenünk. Igen, a Nyuszi a lónak a neve. Menjünk le a folyóhoz, azt úszkálok egy kicsikét. Folyóban, hogy kitisztuljon az agyunk a hölgyemény után. Szerintetek itt le lehet menni? Ja. Jaj! Azt hittem, hogy szakadék. És akkor a lovat is megmossuk szépen. Na nézzük csak, azt mondja, hogy... Brush. Puding és tihamér? Na, szóval... Így megtisztulok? Fogd meg! Aszta! Ez egy három csillagos lazac. Vagy nem lazac? Elrakjuk. Sztó. Aszta! Ezért biztos fogunk kapni pár dolót. Ja. Jókor voltam jó helyen. Hát nem hiszem, hogy megtisztult volna az arcunk. Jó. Meg azt olvastam egyébként, hogy úgy lehet tisztálkodni. Vagy van erre tippetek? A tiéd Panni meg Lidi? Jaj, hát elment a Lidi néni. Na várjatok, hoppa megyünk. Ja, ugye elvégeztük küldetéseket, és akkor most meg kellene mentenünk az öccsét a csajszínak. Szotyi, te is online-ozol? Vagy az alapjátékban? Azt nem tudom egyébként, hogy lehet-e így pecázni. Hogy ez egy létező skill, azt meg lehet tanulni, hogy
hogy pecázzál? És fogjál halat, vagy csak pisztollyal fogja a halakat. De várjátok, mert ez így nem lesz jó itt. Itt van egy híd. Ja, ott van a híd, ha látom. Oké, és fura volt, hogy úgy tervezte az utat. A sztori nincs meg, aha. Lehet venni perc a botot? Tényleg? Na hát ezt nem is tudtam. Mert az ilyen General Store-ban nem nagyon láttam ilyesmiket. De hát akkor ezek szerint van? Vagy ez csak az online-ban van? Például a lovat is kéne már fejlesztenünk. Szegény, már mondjuk szegény lovacska már eléggé. Itt is van, aha. Jó, akkor majd lehet, valószínűleg csak nem futottam eddig rá olyan store-ra, ahol lehet. Lassan szerintem ebből a játékból is csinálok egy ilyen tutoriál videót. Mert egy csomó mindent nem mond el a játék. Rengeteg olyan dolog van az ott, kicsoda, micsoda. Jó, oké. Ezt, ennek most nem adunk pénzt. Már múltkor adtunk neki. Valaki figyelmeztetett bennünket múltkor, hogy ne adj neki pénzt. Na, srácok, akkor ez már akkor hivatalos jövő héttől. Itt lesz, csinálok egy Discord szobát, és akkor, hogyha akartok közösen játszani, akkor ott meg tudjátok majd beszélni. Mit szóltok hozzá, ha? Hát te mit csinálsz itt? Oh, sir, just in time. I'm lost out here and I ain't got no food and no water. Nem segítünk neki, most főküldetést csinálunk. Nem segítünk. Szóval mit szóltak? Lesz egy ilyen, hm? Itt volt egy medve valahol. Rosszul hallottam? A medve nagyon kell nekünk kraftoláshoz. Nem látom most. Ja, meg úgy könnyebb is kommunikálni. Na, nézzük. Hát ezek kik? Mi van rajtuk fehér ruha? Ez valami szekta? Teológia. Ez valami szekta lesz itt. Chelonian mester. Ja, ez valami szekta lesz itt. Na, hello! Na, hol van a kicsöcsi? Ő az. Itt a jobb szélen. The boy has chosen a path, sir. A path to truth. Well,
His sister just wants to speak with him. Arthur, I've chosen a path. Miért tartották vissza? The boy has chosen a path. He's chosen safety. What path have nem, azt majd mindjárt mai nap folyamán fogom módosítani. Szombaton biztos, hogy nem lesz. Vasárnap lesz stream, és ha minden igaz, akkor kedden lesz. Kedden és vasárnap délbe. Hát nem baj az, Szotyi. Hát most érted. Ezt is tanulja az ember azért. Nekem is meg kell tanulni a mechanikát. Na. Azt mondja, hogy undecided. I'm still searching, I guess. We are all searching. Chelonianism is about searching. What do we search for, do you think? Jó, Istenem. Na, és stupidity. You're searching for whoever stole your common sense, you nutcase. Are you always this negative and antagonistic, sir? De túlságosan negatívak vagyunk. Only when dealing with idiots. Now let me talk to the boy. Így van. Na most húzzák itt az időt. You really want to do this the hard way? Hmm? Goddamn lunatic. Is this clear enough for you? That's enough, Arthur! Kid, come on. This is crap. You're better than this. Better than what? Better than one in paradise? Better than thinking these fools know a damn thing about paradise. Now let me take you home. You're a sad man, Arthur. You're a real sad man. Lassózni fogunk. Come home. Not a chance! Leave me alone, Arthur! We gotta do this the hard way. I don't have to answer to you. Na gyerünk. Kéne adnom a lónak valami stimulást, hogy gyorsabban fusson. They're just using you. Telling you what you want to hear. What the hell do you know about it, Arthur? Hello? Just stop. Let's talk about this. You pop up out of nowhere? Na várjatok, adok a lónak valami stimulást, hogy jobban bírja a kiképzést. Ha? Vagy lehet, hogy ezt fölöslegesen használtam el. Valami átgázoltunk. Nem elég gyors a lovunk. Szegény gyerek eltévejedett. Csinál, mert lövöldözik? Nem már! Nem már! Ezt nem hiszem el. Please, Arthur! I'm a man now! I found something! A calling! You're just a kid! You're making a big mistake! I'm not taking advice from you! You're an outlaw! You leave me alone! They're good people! I'm warning you, Arthur Morgan! Leave me alone! Please, kid. Put that gun down. I warn you, Arthur!
Jaj, ne! Én nem fogom lelőni. A kezét kellett volna lőnöm. Jó, várjál, akkor... Last checkpoint. A lábát vagy a kezét? Kid, just calm down. Leave me alone. Na, hello. De már. Jaj, jó, megcsináljuk még egyszer. Tudom, hogy mit toltam el. Gyorsabbnak kell lenni. Abban a pillanatban, hogy kijelzi. De mi? Azt mondja, slowly press RT. Mi az slowly? De hát, hogyha nem sietek, akkor eltolja. Leave me alone. Ah, ez volt az. Let's go see your sister. Meg akarta gyilkolni. Miért akarta meggyilkolni saját magát? Na most még átölel bennünket? Hülye gyerek. Okay, kid. Have I been a terrible fool, Arthur? I don't know. I don't know enough about it. But one thing I do know. There ain't no shame in looking for a better world. Hmm. Nincs abban semmi szégyen, hogyha egy jobb világot akarsz. Na, ez az. Jól van. Megoldottuk ezt is. Na ezért mondom, egy picit azért nem egy egyszerű játékról van szó. Eléggé nehéz bizonyos esetekben. Nem adja az ember szájába a dolgokat. Well, apparently. Chelonia, though? Really? Magyar szinkron? Hát az biztos, hogy nem lesz rá magyar szinkron. Valószínűleg magyar felirat se lesz rá, mert ahogy olvasgattam, olyan sok szöveg van a játékban. Ja. Muszájra megyünk. Szóval... olyan sok a szöveg benne, hogy nem gyártják meg a magyar feliratot. Hát tudom, hogy készítik, csak szerintem az nem mostanában lesz kész. Hát most gondolj bele, egy ilyen lovagláson is mennyit dumálnak. Hát mondjuk persze nyilván akkor én is végigvinném, mert azért oké, hogy én is elég jól vagyok angolból, de... az más, hogyha magyarul játssza az ember. Hát kb. Egyébként. Én is így gondolom, egy-két év. Tudjátok, mit várok nagyon? A Horizon Zero Dawn-nak a magyarítását. Azt fogom streamelni majd. Hogyha valamelyiket befejezem ezek közül. Tehát az Odyssey-t vagy a Red Dead-et befejezem, akkor a Horizon Zero Dawn lesz a következő. Azt már játszottam egyszer, de olyan annyira kedvem van hozzá, hogy újból játszok vele. Persze már megint elvesztettük a kalapunkat. Hihetetlen. Shit. Maybe Mary did make the right choice. No doubt.
But none of it is anything like the nonsense you read in the newspapers. So, are you two getting back together? I told you, no. Szerintem föltolták nagyon durván a grafikát, olyan dolgokat is ráraktak, ami teljesen fölösleges, és alig változtat valamit rajta. Tehát egy-két értéket állítottam, és semmiben nem változott a kép. Szóval utána kell nézni, hogy pontosan hogy kell beállítani ahhoz, hogy jól fusson a játék, mert 20-25 FPS lehet nyerni rá egyébként rajta. Úgyhogy gyakorlatilag semmit nem. Mert ő semmit nem változtat. Veletek már a másik oldalról fog várni bennünket. Ilyen kis romi zene van. Na. Jó lesz álltunk, ha? Hát azért a Google fordító nem fordít mindig olyan jól, hogy az ember gondolná. Vannak, amikor nagyon jól eltalálja, de van, amikor ilyen tök más hülyeséget fordít le. Ilyen értelmetlen. Szóval akkor azt át kell nézni, tudod? Nem egyszerű dolog. Jamie! Come home! Please, you've... Father's been very sad. Father wouldn't know sadness if it died in his bed. But I'll come home for you. My boy. My sweet boy. Valószínűleg a fordítók is egyébként úgy csinálják. Oh, Arthur. Hogy... Thank you. Nos, hova megy ez a nő? Ennyi? It's good to see you, Mary. And you, Arthur. And you. Hát hova megy a csaj? Hey. A semmi csók, meg semmi izé. Hát ne menjél már. Hello. Na, ez az. I've me. You're... Igen. Oh, you'll never change. Micsoda. I know that. I change. Kész, ennyi volt. Nem is volt lehetőség, hogy megakadályozzuk, hogy elmenjen. Hát hova ment? Megtesszük neki. Ilyen cinematik van. That woman confuses me and plays me for a fiddle like no one else alive. I trust I will not make a god-awful fool of myself once more. Megőríti a nő. Ah, bocsi. Somehow I imagine I shall. Hát ez csak bronzra sikerült meg. Valaki. Hello. Hello. Valaki szólt. Na mindegy. Na, tök érdekes. Tök érdekes. Most akkor nem is adott fel egy újabb küldetést? Nem is kaptunk semmiféle jutalmat. Mennyi zsénk van? Na azért van pénzünk. Jó, lehet, hogy ez az online-ban nem nagyon sok van számít, de azért. Nem volt még soha annyi pénzem. Na nézzük meg a mappot. Kembe kell menni. John Marston, az melyikük? Nem is tudom, is emlékszem erre az ürgére. És úgy látom, hogy több küldetés nagyon nincsen. Jól van, viszont srácok, lassan el kell mennem, úgyhogy szerintem itt fogjuk befejezni a mostani streamet. Ennyi lesz a mai, jövő héten fogjuk folytatni. Vasárnap. Vasárnap. Valakinek pénz kéne, de nem tudom, hogy ki az. Ja, ott. Ő az? Te vagy az? Ne.
Excuse me. Ja, itt van. Excuse me, but I need some money. Na, jó van. I fought in the war. I fought for you. Hogyha háborús bűnös, akkor... Hello, mister. Hey, buddy. I'm too old to get a job, mister. Way too old. Can't we be friends? Oh, yes. Sure. I'm so happy. Na, barátok vagyunk. Szereztem egy barátot. Long, long time. My last friend died. Oh, szegénykem. They said it was, but they was wrong. A legutóbbi barátja meghalt. Azt mondták, hogy az ő hibája, de nem az ő hibája volt. Okay, just quickly. That felt good. Na, kaptunk egy plusz becsületpontot. We used to hold each other in the war. Jól van, okés. Nem is kellett neki pénz. Na most követ bennünket? Húzzál el! Emlékezni fog erre. Na jó. Szóval ennyi, srácok. Ennyi lesz a mai stream. Kösz szépen, hogy benéztetek, kösz szépen, hogy megnéztétek a mai streamemet. És jövő hét vasárnapon fogjuk folytatni, ugyanígy a Red Dead Redemption 2-t. És hát innen, ahol most tartunk. És jövő héten akkor beizzítom, szerintem hétfőn már aktív lesz a Discord szerver, úgyhogy ott tudtok esetleg, hogyha esetleg közös játékot szeretnétek, akkor nyugodtan lesz majd egy szoba, ahol meg tudjátok ezt beszélni. Na jó van. Srácok, legyetek jók, találkozunk legközelebb. Na, szevasztok!